Sziasztok, János vagyok, és a mai videómban két mérleget szeretnék bemutatni. Körülbelül 2 évvel ezelőtt volt egy hasonló videóm, ahol szintén a Huawei és a Amazfit mérlegét mutattam be, mint testelemző mérleg. Akkor újdonságnak számított a sok tömegmérő mérleg között, akkor már egy testelemzést végeztek azok a mérlegek. Most ezek a mérlegek, amik már mondjuk egy éve már forgalomban vannak, a Huawei Scale 3 és az Amazfit Smart Scale, ezek is okos mérlegek, ezek már több adatot tudnak mérni, többek között mind a kettő mér pulzus, és 9 vagy 7 féle testadatot tud elemezni. Miért ajánlom ezeket? Hát azért, mert ugye most 2023-ban első hó, és ugye mindenki valami célt dédelget a sportolással kapcsolatban, és elsősorban egészségmegőrző legyen a sportolás, és ne az legyen, hogy ugye eszemen diétákba belemegyünk, amit az Instagramon vagy bárhol ugye cifranadrágba öltözött lányok hirdetnek, hanem épésszel és megfontoltan csináljunk egy edzéstervet, vagy egy célt tűzünk ki magunk elé. Na most ehhez segítenek ezek a mérlegek. Ezek a mérlegek testelemzést végeznek, tehát nem csak tömeget mérnek, mert ugye 60 kg és 60 kg között is van különbség kinézetben, mennyire feszesek, tónusak az izmok, milyen a testösszetétel, ugye mennyi testzsír, testizom százalék, és ehhez képest ugye hogyan néz ki a testünk. Tehát én azért ajánlom ezeket a mérlegeket, nem csak azért, mert ugye nem túl drágák. Ez a mérleg, ez körülbelül 9-10 ezer forint körül van. A Huawei, az Amazfit az most ugye nézem, vagy 12.590-ér is, de a Xiaomi Store-ban 21 000 forintért, az Alzában 22 000 forintért lehet kapni. Ez 9900 forint most. Tehát nem túl drágák. Ide raktam egy másik mérleget is, vannak olyan mérlegek, ugye nagyon sokfajta a Momartnak, ugye ilyen testelemző mérletei, ez is 7 féle test adatot mér. Ezeket is meg lehet kapni a 8-10 000 forintos értéken, de ezek a mérlegek kinézetükkel is és tudásukkal is bőven a felső kategóriát képviselik. A nagyobb óragyártóknak, majdnem mindegyiknek, ugye a Polarnak is, a Garminnak is van saját mérlege. A Polárnál sajnos számomra érthetetlen módon csak egy tömegmérő mérlege van, ami 30 000 forint körül van, már nem is nagyon lehet kapni, de csak tömeget mér. Tehát semmit az égvilágon nem mér, csak tömeget. Most ezt annyira nem jónak tartom, tehát nem itt tartom már 2022-ben, vagy 2023-ban. A Garminnál kapható mérleg az pedig 30-40-50 000 forint körül van, ami számomra szerintem teljesen ideális összeg. Ugye azért, hogy csak a Garmin márkát megvegyük. Én ezeket a mérlegeket úgy használom, hogy az applikációt letöltöm, és külön mérem a testösszetételemet, teljesen függetlenül, hogy milyen órát használok. Ha Amazfitet, akkor azért, most Polar használok, akkor használhatom az Amazfitet is, a Huawei-t is használhatom. Teljesen nincs jelentősége, hogy milyen órát hordasz, tehát ez teljesen független, nem márkafüggő a mérleg. Na most, amiket tudnak, azok a két mérleg, azért is mutatom be őket, mert közelazonos adatokat mérnek. Nem lesz különbség. Már nem úgy értem, hogy jól vagy rosszul mérnek, mert ugye nincs egy referencia mérlegem, ami biztos 100% jól mér, tehát ezt butaság is lenne kijelenteni, hogy vagy ez a jobb, hanem mind a kettő mér tömeget, mér testösszetételben belül egy csomó dolgot, de hogyha ugyanazzal méred, akkor ugye az előző kiinduláshoz képest ugye meg tudod nézni azt, hogy mennyit változott. Tehát hogyha nem is pontosan mérleg, vagy eltér bármennyivel is, az mondjuk fontos, ugye, hogy hol méred, ugye, hogy sík talajon, ha lehet, ne parkettán, ne szőnyegen, stb. Hanem kemény talajon mér. Hogyha azokon mérlegen méred a következő mérést is, akkor ahhoz képest nézheted a változást, hogy milyen a változás. Ami nagyon fontos, hogy nagyon sok ember testképzavaros, és azért is tartom fontosnak ezt a videót, hogy leforgassam, vagy hogy elmondjak egy pár szót, mert
a személyedző iskolában, ugye, és a fitness instruktor iskolában is elmondták nagyon sokszor, hogy már gyerekkorban elkezdődnek az ilyenfajta testképzavaros és különböző diétákat erőltető dolgok, és ezáltal olyan fajta elképzelések lesznek az emberek felnőttkorra, ami egyszerűen tarthatatlan. Sajnos a média, ugye a plakátok, a filmek, azok olyan embereket jelenítek meg, akik csak arra fókuszálva, kifejezetten azért dolgoznak, hogy abban a filmben jól nézzenek ki, de ezt egy hétköznapi ember nem tudja fenntartani. Saját magamat említem, akkor azt mondom, hogy rajtam is most van plusz 6 kg a versenysúlyomhoz képest. Ugye 80 kg vagyok, hogyha 79-80 kg vagyok, akkor hogyha versenyzek, amikor elérem a csúcsformámat egy éven belül, amúgy meg egy 5-6 kg feljön rám. Hogy miért? Hát szeretek én is enni, szeretek én is sokat enni a családommal, a párommal, elmenjünk ide jobbra-balra, de ez nem szégyen. Tehát az, hogy az emberem van egy kis felesleg, ez semmi baj nincs szerintem. Nem kell folyamatosan 5-10%-os testzsírszázalékon lenni. Persze lehet, hogy ezt valaki megcsinálja. A nőknél kifejezetten káros, ugye mert ott a 20%-os testzsírszázalék alá való csökkenésnél, ugye ott menstruációs zavarok léphetnek föl. De ezen túllépve ezek a mérlegek segítenek abban, hogy ne legyünk, ne tűzzünk ki olyan célokat magunknak, amik elérhetetlenek, és amik nem reálisak, és nem egyéniek, ugye ez nagyon fontos a 3 dolog a cél meghatározásánál, hogy egyéni, reális és mérhető legyen, hogy saját magad nézed, a saját magad testsúlyát, kitűzöd egy célt, és akkor megnézed a testösszetételet, hogy mennyiben változik. És lehet, hogy ez a test tömeg, ez nem fog változni semennyit, mert izmosodsz, testzsírszázalékot csökken, stb. Tehát lehet, hogy nem fog változni maga a tömeg. Ezért téves az a felfogás, amikor valaki rá egy mérlegre, és akkor csak a tömeget méri. Annak semmi értelme nincs. Nagyon sok konditeremben is csak test-tömegmérő mérlegek vannak, aminek szerintem sok értelme nincsen. Mert mondom, mint az elején mondtam, egy 60-65 kilós hölgy nézhet ki gyönyörű szépen, szép feszes izmokkal, szép tónusos kinézettel, de 60 kilósan lehet is úgy is kinézni, hogy sajnos az nem annyira esztétikus. Persze ugye megint kérdés az, hogy mi az, ami esztétikus, mi az, ami szép, de az egészséges testösszetétel, annak azért vannak definíciói, és vannak látható jelei, tehát nem feltétlenül az a szép, ami a plakátokon megjelenik, vagy nem feltétlenül az az egészséges, ami szépnek néz ki, de az viszont meg nem fenntartható sokáig, és nem is egészséges. Tehát a hosszú monológból azt akartam kihozni, hogy ezt a testelemző mérlegekkel való bemutatást, vagy videót azért akartam bemutatni, természetesen kicsomagolom és közelről is megnézzük, hogy az emberek, és általában ugye a hölgyeknél van ez a probléma, hogy ne akarjanak úgy kinézni, mint ahogy a plakáton kinéznek az emberek, mert az egy bizonyos ideig fenntartható dolog. Nekem is van olyan ismerősöm, aki testépítéssel foglalkozik és versenyző, azt a színpadi testet, azt egy bizonyos ideig tudja csak fenntartani, utána ő is elmegy akár a McDonald'sbe és kajál egyet, visszatöltve szénhidrátot, visszatöltve vizet, stb. Ezt tudni kell ugye ők, hogy nagyon-nagyon pontosan a versenynél már alig isznak vizet, a sóháztartás, stb. Az nagyon-nagyon veszélyes dolog, és tényleg csak egészséges ember csinálhatja, és kontrolláltan és okos emberrel, aki ért ez az egészhez. Mert hogyha ennek egy hétköznapi ember próbál nekiállni, hogy lefogyasztja magát, nem eszik inkább, az csak azért, hogy a mérleg más mutasson, ez egy butaság. Na, summa summarum, a lényeg, kivontam a mérlegeket, megmutatom, körülbelül nem tudom miket mér, berakom majd ide videóban, hogy milyen testadatokat elemez, hogyan jelenik meg ez a két mérlegnél a applikációban, egy nagyon jó applikáció van hozzá, nagyon jól nézhető, és nagyon jó böngészhető a dolog, grafikonokkal, mindennel együtt, és akkor mindenki saját maga döntse el, hogy beruház-e ilyen mérlegre vagy sem, ez csak egy ajánló, nem kötelező darab, de mindenféleképpen szerettem volna elmondani ezt egy ünnepek után, mert mindenki azzal küzd, ugye sorban állnak az emberek az edzőteremben, hogy leadják valahogy azt a felszedett plusz súlyt, pedig nem feltétlenül kell
ezzel annyira nagyon küzdeni, mert ilyenkor télen a szervezet is, a hőháztartása teljesen más, és jobban tartalékol. Az, hogy hova tartalékol, vagy hogy hogyan, az megint egy másik biológiai kérdés, de a lényeg, hogyha nézegettek, akkor szívesen ajánlom mind a két mérleget, az MSFit-et is és a Huawei-t is nagyon ajánlom, de majdnem a legtöbb áruházban lehet kapni ilyen testelemző mérleget, és inkább olyat vegyetek, mint csak az, hogy csak tömeget mérek, és azt mantrázom, hogy most 80 kg helyett 83 vagyok, és miért nem megy le a testtömegem. És akkor nézzük a két mérlegnek a kicsomagolását, vagyis hát már kicsomagoltam, tehát nem árulok zsákba macskát, mert már kibontottam, már használom mind a kettőt. Először nézzük az MSFit-et. Egy ilyen dobozban van benne, tulajdonképpen a dobozban van egy rövid ismertető, meg maga a mérleg, így néz ki. Szerintem borzasztóan esztétikus, így néz ki a mérleg. A hátulján ugye, van egy ilyen elemtartó rész, ahova 4 darab ceruzaelem kerül bele. Az alja ilyen gumis, tapadós, de közben picit mozog, tehát rugalmasan ilyen rugó van benne. Gondolom ezt nézi azt, hogy mennyire kerül vízszintbe a dolog, és akkor amikor ráállunk, vagy bármi ilyesmi, akkor az pedig egy más kinézetű dolgot ad. Mutatom akkor a Huawei-t, hogy néz ki. A Huawei egy kicsit kisebb dobozban van benne. Ezt is használom már, úgyhogy ezt az Aldiba vettem, azt hiszem. Igen, Aldiba vettem 7900 forintért. Itt is van benne egy ilyen kis használt utasítás, van benne egy ilyen zacskó, ugyanolyan szinte, és akkor ezzel így néz ki. Hát kinek melyik tetszik, a fehér, vagy a kék színű, vagy nem is tudom, milyen bordó, vagy lilás-kék színű, nagyon szép átmenet van az MSFit-nél. Ugye itt ugye nem lehet látni a fém érintkezőket, ami tulajdonképpen ugye az elektromos ingerületet viszi át az egész testen, és akkor ettől függően ugye adja vissza az átküldött elektromos ingerületet, az izom, a víz, a csont, a csontozat, és maga a testtömeg, és pulzus is ezen keresztül mér. Itt az MSFit-nél ezt nem lehet látni, tehát itt nincs semmiféle fizikális dolog, de ugyanúgy méri a pulzust is, és mindent az égvilágon. A mérlegek hátulján azért így nagyjából lehet látni, hogy mik azok a dolgok, amiket mér. Ugye amúgy különben most lehet is látni, hogy kapcsol be. Itt mutatja a BMI-t, a body fat, tehát a testgyűr százalék, a teljes skeletal muscle, tehát a testizomtömeg, a viszcerális fett, tehát a zsigeri zsír, ez a BMR, a napi kalóriafogyasztás, body water, ugye ez fontos ugye a hidratáltság szempontjából, bone mineral, ugye az ásványi anyag tartalma a csontnak, ezt nem tudom, hogy méri, protein százalék, a teljes izomtömeg, zsír nélküli izomtömeg és a pulzus, és akkor így lehet látni, hogy miket mér. Wi-Fi és 50 grammos mérési alsó határ van, így néz ki. A Huawei nagyon szép, esztétikus megjelenésű. Az MSFit-nél, mindjárt mutatom, ott is a doboznak a hátulján elvileg, ugye van egy olyan, hát itt nincs olyan nagyon nagy leírás. A 2003-as modell, az van ráírva, Wi-Fi, Bluetooth és ugyanúgy 4 elem. A másiknál is ugye megmutatom a hátulját, ugyanúgy 4 elem van benne. Ennek is picit ilyen rugós a talpazata, és ezáltal ugye gondolom itt van egy reset gomb, és akkor itt tulajdonképpen 4 ceruzaelemmel lehet működtetni. Ezt visszarakjuk, és ott a reset gomb rész, ennek nem is figyeltem, hogy van-e reset, ennek nincs reset, de így néz ki a belseje. Tulajdonképpen mind a kettő, és mind a kettőnek mondom, ez a rész, ez ilyen
rugós rész. Na most amit el kell mondani, ami mindenféleképp meg kell jegyezni, az az, hogy itt ez nem is kapcsol be így, de bekapcsol. És így látjátok, hogy néz ki, hogyha be van kapcsolva. És hát, hogy bekapcsolódik, lehet látni. Ez még a nevemet is kiírja, amikor csatlakozik a hálózathoz. Amit tudni kell az Amazfit és a Huawei applikációról, vagy itt a mérőeszközökről, hogy mind a kettő nagyon szépen elemzi a dolgot, viszont párosításnál ugye föl kell menni a Wi-Fi hálózatra, és a Wi-Fi hálózaton belül a 2,5 GHz-en kommunikál. Azt hiszem, hogy ez rá is van írva a dobozra, mert az 5 GHz-es azt mondja, Android 5.9.0, igen, de csak annyival eljövett a Supports Wi-Fi Connection, de a 2,5 GHz-re kell rámenni. Tehát figyeljetek oda, hogy a 2,5 GHz-re kell rámenni mind a kettő mérlegnél, mert az 5 GHz-en nem kommunikál. És akkor most nézzük részletesen a Huawei applikációt és az Amazfit applikációt, mit mutatnak a méréskor.